Csoki! Itt az arca megyén. Na! Új bejelentés! Megjön az új csatornán. Fú, milyen kurva boldogok lehetnek. Hú, jepi, hú! De kurva jó lehet. Na! Az a új csatorna viszont a szoba csatorna, mert ilyet szinte mindig a szobában csinál a videókat, amint megjön a 10, megjön, hát gyűlikre, akkor már lesz kamerám, és nyílek új csatornáim, és lesznek majd ilyen erdős videók is. Mert ilyen Nokia, ilyen Samsung, ilyen kínai szarokkal nem akarok itt telefonot fölvenni, hogy látjátok ott? Nem, hát az úgy jó. Úgyhogy inkább nem, úgyhogy inkább megvárom a kamerát, aztán utána, hogy akkor ugye veszek fel nektek videókat. Teszek fel. Remélem nem lesznek ilyen colós gecig. Igen, colós gecig. Hogy itt izélni fog. Jó, a hörpi már elküldte Rács még, szóval most ez tök mindegy, csak hogy nehogy itt ilyen izék lennének. Most hát remélem nem lesz ilyen. Itt ugye. Tudom, hogy szép a szekrényem, tudom. Még Venkos volt ugye már Hitler, hogy mit tegye a kamerát, elfordítod, de annyira szép vagyok, tudom, hogy szép vagyok, annyira szép vagyok, és ezt mondta. Na mindegy. De igaz, nem ide való téma volt most, de ez így jött, és ezt ki kell mondanom. Az a gyerek az igen nagyon, azt néztem, hogy nézem ezeket a webkamerás videók készült, és ezt szoktam nézni, és akkor a gyerek így próba működik, és így olyan ilyen tök között egy ide menni, működik, meg ilyen. Oj, mondom, Istenem. És akkor ezt nézték meg 51-en, most tényleg gondoljátok, hogy ez tényleg komolyan ezért. Oj. Istenem. Jó, hát most nem azért mondom, mert 51-en nézték meg a videóit. De hát nem most így működik? Hát bassz meg, hát ekkora... Nem mondom inkább, nem mondok semmit. Nevet sem mondok. Hát ilyen illedelmetlen dolog az, hogy mondok egy nevet itt, nem vagy így. Így mondom, hogy izélem. Jaj, faszom ebbe a taknyos szarba már. Geciből már 200 használtam ebbe a geci zsebkendőben. Mindegy. Tudom, menj el orvoshoz, város. Fú, és én azt annyira szoktam bírni, hogy amikor így... Azt bírom legjobban, amikor öregek okoskodnak. Ez annyira jó. Nem azért, hanem most is így, ugye, hogy megcsinálom, hogy 15 percre hosszamat felesül, és akkor csinálok a telefonod, én öreg anyám, mi van? Ez meg 7000 forint és vesz a telefonszámlakat. Bazd meg, nem lesz 7000 forint, és csak bemondta azt a retkes kódot, amit ugye kell. Mi kell az a kód? Bazd meg, hát egy balféget. Balféget? Igen, balféget. Jó van. Kurva anyát. Ja, nem most keltem föl, nem most. Na mindegy. Na, ennyi lett volna ez a videó. Majd még jelentkezek délután, dobok fel videókat, nézzétek. Délután folyamán most gondolkozok, hogy milyen videókat csinálok. Esetleg aki tudnám vinni a kamerát, annyi videó lenne. Mama, én most telefon nem akarok itt szorakodni. Jó, lesz egy videó. Vársz, hogy bemutatom biciklivel. Jó, most azt fogjátok hívni, mint a Venkusról. Most csináltunk egy videót, az, ami igen szarul vette a hangot. De ez viszont mentem szembeszélel, és lehetett hallani, szóval most ilyen halkan beszéltem, akkor is hallották. Vagy lehet hallani, amit én mondok, szóval jó lett. Csak az a telefonon az volt, hogy én nem tudtam letenni a kormányra, és végig itt tartanom kellett, de mindegy. Jó lett a videó, megkerültem is.
pár ember miatt, nem akartam velük találkozni. De nem is az, hanem az, hogy bementem volna egy gödörbe és kikapcsoltalak volna. Annyira szar már belül a Asia, megvan, basszeg, abban a videóban nem tudtam. Szó szerint nem tudtam, hogy a videót csak sose tudom minek mi a neve. Jó, de hallítom, hogy kártya, bassz meg, de hogy mi a akkumulátor, na azt nem tudtam, bassz meg. Gondolkoztél. Hát tudjátok, az a szar, én mondtam így, vagy mit mondtam. Hát mondom, bassz meg, hát az a szarja, szerintem is. Az a legnagyobb. Még egy pár dolgot elmondok róla, amikor faszikám. Jó, inkább nem mondom el. Majd látjátok is, majd fel lesz, nem tudom mikor lesz, mert még megkósra, akkor beszélem, meg ilyesmi. Ha akartok. Ja, meg most majd jön, nem tudom kivel, még gondolkozik a nevén a gyerek, hogy mi lesz. De én fogok csinálni egy GTA sorozatot. Igen, jó lesz. Mert minden megvan a neve, és megvan mi lesz a sztori, nagyon jó lesz elleg. Úgyhogy majd azt is várjátok jövő héttől már, úgy néz ki, még nem tudom. De úgy néz ki, hogy jövő héten már lesznek fejlesztéve az első rész. Vagy még erről még értesítelek titeket. És annak a videónak az lesz, hogy értesítelek titeket a shopról. Úgyhogy... Ja. Jó, szinte más nem akartam mondani. Hát ezekre itt tényleg így beszámolok, és akkor ha meg is tudjátok, hogy mire lehet készülni. Jó, mondtam, hogy ez lesz, az lesz, ez nem lehet belőle semmi. Én se érek rá mindig, szóval most azért is volt egy kicsit, hogy még, ugye most, hogy nem volt videós, ugye most már kezdtem. Furcsa, hogy nem tettem fel videót, és nem is az, hogy a nézettség, mert most hogy az olyan sokkal most ez a 20, 40, 60 vagy a 150 lett a nézettségem, na. Most az a 150 ember is most várja a videót, várja, aztán nincs videó, ugye. Na most ezt a 20-at mondom, meg 10-eket így összeadtál, hogy mondom, max 100 vagy 50, most nem tudom. Kb. Annyi lett már, de régen videóimat is nézem, mondjuk a kólásat, amikor elején egy fieskedtem, amikor kezdtem. Azt is nézték a 11-en, ugye. Úgyhogy így mondom így, hogy azért ez a nézőim. Hát most bazd meg, valaki azt mondja, szar, hát most ja, még annyi, hogy az a bocsánat, azt a csés videót a szar lett, azt top után csináltam is, hogy a csé videó szar lett, hogy ne nézzétek meg. Egy valaki emberrel megnézte, nem is baj, lehet nézni, csak szar lett. És jönne egy olyan komment, most már le fogom szedni megint újra a Frapset, mert múltkor nem akart elindulni, most a Fraps jól lett, onnan azzal tettem volna fel, azzal csinálnám én. Csak nekem nem indult el, hiába rakta meg a gombot, hogy induljon, nem indult el, ugye ott kérje F11-ben vagy F9. Hát én átnyomtam F5-re, tehát meg kell változtatni, mert ugye akkor nem indul el. És akkor megnyomta, és akkor így nem lehet pirosod lenni, és úgy akkor nem veszi. Mert ugye az úgy tök király lenne, mert ugye akkor látnátok a képernyőmet. És úgy lehetne csinálni videót. Így csinálnák, már annyi mindent tudnak csinálni, csak nincs hozzá, ami kell, ugye. Még ez a Fraps nem indult most el, még nem is tudtam, na. Minden szinten most már más nem akartam mondani. Na, akkor még elkezdek nyomtam videókkal, azt is nézzétek meg. Sziasztok!